Minden olyankor kérdez, amikor már itt majdnem elrontom. De nézd már meg a képet. Röhögni És... fogsz rajta, hallod, van egy... Jó, hát hogy röhögjek, hogyha rendőrözök? De nem baj, nézd meg, mert ezen beszól. Nézem! Nézd meg. Várjál már! Mikor? Amikor lehagyom ezeket a geci rendőröket. Oké. Benyomom a hatost, aztán nem csinál semmi. És az mikor lesz? Mikor fogod lehagyni őket? Nem tudom. Siess. És sietel? Hát. Akkor inkább meg se nézem. Ennyire aggódol. Jól nem aggódok. Szóljál mikor. Ezért. Nézd, én szeretném nézni én is veled együtt. Együtt akarok röhögni veled. Tényleg most nem vagy most videó, megnézed, akkor elkezdesz röhögni rajta. Tényleg ez olyan lol kép. Várj, megnézem. Na. Akkor megnézem, hogyha most így pénzt kapok. El egyik aranykártyába. Mégse. Nem nézem. De légy szína. Úgyis megnézem. De csak hogyha letöltöd a NF-es. Ha letöltöm, ha megnézed. Figyelem, a hivatkozás célpontja nem egy hivatalos címoldal. Akkor várj, a Skype-on elküldöm. Na jó, nem kell, megértette. Anyádat küldesz el ilyen? Beszálltam. Beszállt a gyerek. Oké, akkor pillanat itt van. Várja, ez nem az. Egy perc, oké. Játékot töltett? Ja. Tessék, ott van. Nézd meg. Olyan jó játék. Vagy Minecrafthoz kapcsolatos. Nézd meg. Oké. De nekem mindjárt kell mennem. Hülye! Hülye! Megijedtél? Nagyon hátraestem! Ja, bocsi, ha megijedtél. Vagy az estem a székről. De kinyomtad? Igen. Ez kiadom a hangszórót. Úgy rácsattam, hogy a hangszóró úgy rácsattam. Akkor te jobban viselted mindegyik hajra, most küldtem el neki, és több letett izéről, azt mondta, hogy majd felhív, nem tudom, egy óra múlva felhív, most nem fog felhívni. Jó. 2. VS2.